Szeretettel köszöntjük újra kedves nézőinket, azokat is, akik végigkísérték a programunkat kora délután, illetve az esetlegesen újonnan bekapcsolódó nézőket. A helyszín továbbra is Miskolc, a DVTK Arena Hell Boxing Kings amatőr rendhagyó ökölvívó torna döntőinek első napjának második etapja következik 1-2 percen belül. Lement 8 mérkőzés a délután 2-kor kezdődő programban. Remek meccseket láttunk ezúttal is. Robi, neked, mint a torna szakmai igazgatójának, hogy tetszett ugye az első igazán forró nap eleje? Nagyon tetszett, nagyon jó mérkőzések voltak, kiváló csatákat láttunk, azt gondolom, hogy elégedettek lehetünk a látottakkal. És hát nyilván a magyar közönség számára a legérdekesebb mérkőzések nagyobb számban most következnek, hiszen ringbe fog lépni Csiki Robi 60 kg-ban, Benkő Laci 75 kg-ban, és Kis Levente pedig plusz 91-ben, és egyiküknek sem lesz könnyű dolga, és akkor finoman fogalmaztam. Hát azt hiszem, hogy itt a döntőkben már, vagy elődöntők, vagy nem is tudom, hogy hívjuk, kis döntőkben már senkinek nincs könnyű dolga. Itt azért nem is nagyon láttunk egyoldalú mérkőzés. Volt ugyanolyan meccs, amelyen meglepetésünkre feladta az egyik versenyző, de nem azért, mert olyan nagyon nagy vert helyzetben volt, hanem nem tudom, lehet, hogy sérelmezte talán a második menetbeli pontozás, vagy lelkileg nem bírta azt, hogy ugye meg kellett számolni, de tudás szempontjából egyáltalán nem voltak ilyen kiúró különbségek, amelyek az első 2 nap nagyon ritkán, de előfordult. Igen, tehát kiegyensúlyozott meccseket látunk, abszolút, és azt hiszem, ez jó teljes hír. mértékben. Az, hogy ott ez a versenyző miért adta föl, sokféle ok lehet, illetve hát gondoltunk mi is többféle dologra, de nem tudhatjuk, mi zajlik le a lelkében. Az is lehet, hogy egész egyszerűen érzi azt a fájdalmat, érzi azoknak az ütéseknek a súlyát, azt, hogy fogy a kondi, ami lehet, hogy mivel egy viszonylag rutinos versenyzőről van szó, nem látszik kívülről, de belül ő már magában nagyon jól tudja, hogy a következő menet vagy a harmadik menet már komoly veszélyt jelentene a számára. Nem jellemző egyébként, vagy nem volt jellemző, hiszen óriási küzdelmek voltak, és hatalmas csaták, nagy harcosok minden súlyban. Többször láttunk olyat az elmúlt percekben egyébként, hogy egy sikeres első menet után felülrölte az ellenfelét a második-harmadikban így van. Az ellenfél. Nagyon-nagyon fontos, éppen ezért ugye többször is említettük, hogy milyen fontos, hogy valaki mentálisan készen álljon egy ilyen feladatra. És a mentális erő alatt azt is értem, hogy elviselni azt, hogy 3 percen, 4 percen, 5-6 percen keresztül folyamatosan kibabrálnak velem, folyamatosan keresztbe vernek, luftokat üttetnek, ami hát ez borzasztó rossz érzés, és ugye nem szabad ilyet mondani, kicsit olyan ciki érzés az embernek, pedig ebben nincsen semmi szégyelnivaló, és ezt fel kell tudni dolgozni, és nem lankadni, és folyamatosan megpróbálni tovább őrölni az ellenfelet, és megpróbálni a magunk javára fordítani a mérkőzés, és valóban volt ilyen, talán 67 kilóban, ha jól emlékszem, a cseh-szlovák meccsre nem mernék most esküdni, de az mindig olyan felemelő, amikor egy esélytelenebbnek vélt versenyző, akiben messze nincs meg az a tudás, mint az ellenfélben, vert helyzetből vissza tud jönni pusztán azért, mert olyan ereje van fejben, lélekben, hogy az utolsó pillanatig küzd, és sikerül végül is egy döntőütéssel lezárni a mérkőzést, vagy egyszerűen olyan fölényre szert tenni, úgy felmorzsolni a másikat fizikálisan, hogy a vezetőbírónak kénytelen legyen döntőfölényt hirdetnie. Úgyhogy 1-2 perc most már, és várjuk a folytatást. Percek múlva, sőt. Hát tisztelt hölgyek és urak, kezdődjön az első elődöntő, hívjuk ezt elődöntőnek, vagy kisdöntőknek egész pontosan. Jöjjenek a kisdöntők második része. Az első részén már túl vagyunk, hiszen 14 órakor már 8 pár lemérkőzött. A kisdöntőkön jöjjön most a második felvonás. Hölgyek és urak, mindenkinek kívánok a szervezők, illetve magam nevébe izgalmas, jó versenynapot itt
a kisdöntőkön, ahol nem más a cél, mint bejutni az élő showba, bejutni a Hell Boxing Kings súlycsoportonkénti legjobb 8 ökölvívója közé. Hadd kérjek tőletek egy óriási tapsot valamennyi ökölvívónak, aki szorítóba lép a Hell Boxing Kings-en. Hölgyeim és uraim, a második felvonás első mérkőzése elit férfi alcsoport 60 kg-ban. Ladies and gentlemen, in the first bout in the second session, elite men A group 60 kg weight category. This bout, referee Samo Egon, IBA referee Hungary. The judges, judge number 1, Dr. Rátkai Norbert, Hungary. Judge number 2, Fehér Mário, Hungary. And judge number 3, Csokor Csaba, Hungary. And ladies and gentlemen, we now please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Csiki Robert! Yeah, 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 Yo, get it twisted. This rap shit is mine, motherfuckers. Fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban, Csiki Robert, Magyarország! And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Bulgaria, Rosanov Atanas! The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is out of Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban, Rosanov Atanas, Bulgáriából. Magyar-bolgár mérkőzéssel kezdődik tehát a kora esti vagy késő délutáni program. Csiki Robi 60 kilóban, könnyű súlyban mérkőzik Atanasovval, Felcsúti Box Club versenyzője, aki többször állhatott dobogóra országos bajnokságon, junior korcsoportban, ifiben, sőt felnőttben is. Első még nem tudott lenni, de ott van folyamatosan az elitben, úgyhogy mindenképpen számolni kell vele majd később is, várhatóan. A bolgár ellenfél már nem rendelkezik emberetes eredményekkel, de nagyon jó gólot láthattunk tőle az első nap, úgyhogy nem egy lefutott meccs. Nem bizony, azt tudjuk, hogy Csiki hatalmas verekedő, és a mérkőzés első pillanatától az utolsóig ugyanazt a tempót tudja tartani. Nagyon szépen támad az elején, már az elején átvette az irányítást, és jól találgat ezekkel a kemény jobbokkal. És most egy balhoroggal is. Szép. Ideális alkat könnyű súlyban, azt gondolom. Kiváló, igazi 60 kilós. Igen, igaz, 177 centi, jó szálkás izomzat. Nagy meccseket vívtak annak idején Oláh Leventével, sőt talán hát nyilván fognak még találkozni nagy eséllyel. Hát ugye a magyar mezőny másik. Igen, pont Oláh Levente verte őt meg az ifjúsági magyar bajnokság döntőjében 2 évvel ezelőtt, ami talán a legjobb eredménye Robinak. Balkezes a bolgár. Most a bolgár talált egy szép balkézzel, pont mikor említetted a bal kezét, akkor használta is. Ugyanígy Robinak is kell majd a hátsó kezét, ugye mondják, hogy a legjobb fegyver egy balkezes ellen egy jó jobb egyenes. Ráadásul magasabb is Robi, hosszabbak a karjai. Szépen balkézzel levenni a bolgár jobb kezét, és szépen oda pattintotta, gyönyörű volt ez a jobb egyenes.
Ez egy igazi iskola. Látszik, hogy szépen szűken üti meg az ütést, egybe van. Nagyon jó mozog. Kicsit most ez látványos rákészült, volt, igen. igen, ez letelefonálta ezt az ütést. És a másik pedig felvette a kagylót, és tudta, hogy itt rossz hírek érkeznek. Ilyen egyszerű sportágnak tűnik kívülről a box, nem? Az ember azt gondolná, hogy kívülről van, hogy hát én tudnám, hogy mit kellene ott csinálni, és közben, amikor ott voltunk, vagy ott vagyunk, akkor meg egyáltalán nem olyan egyszerű. Szóval... Nem bizony. Hát gondoljunk bele, itt ülünk a ring szélén méterekre az eseményektől, látjuk az egész teret, mi történik, hol helyezkedik a bíró, hogy lép az ellenfél. Ott ugye fél méterre, 1 méterre, vagy éppen teljes testközelben vannak egymástól is. 0,1 másodperceik vannak egy-egy döntésre. Nagyon kevés sportágban egyébként, ahol ennyire kevés reakció idő áll rendelkezésre egy-egy rendkívül fontos döntés meghozatalához úgy, hogy közben azért mégiscsak a fejet érik az ütések. Így van, azt mondom, hogy annak a döntésnek azért komoly a tétje, mert nem megy, hogy a rosszabb esetben nem tudom, gólt lőnek, vagy pontot szereznek ellened, vagy pedig jó szájon várnak. Hát azért nagyon nagy a különbség. Úgyhogy rendkívül nehéz sportág. Kevés volt az igazán tiszta találat ebben a menetben, azért volt, de egyiküknek sem sikerült még elhúzni a másiktól. Kiegyensúlyozott csata. Nagyon szép volt Robitól, egy ilyen hirtelen kipattant, jobb egyenes. Következőt már, ahogy mondtad, azt már így leadta előre, hogy ütni fogok, azt már könnyen meghiúsította a bolgár. Ezt a menetet pontozó a piros saroknak, azaz Csiki Robinak adták. Mindhárom pontozó teljesen jogosan. Én is azt gondolom, hogy ezt elvitte Viszonylag sima menetnek mondanám, tehát úgy tűnt, hogy nem volt veszélybe Robi ebbe a menetbe. Érvényesíteni tudta az akaratát teljes mértékben. Ha kondira bírja, akkor de szép volt, jobbal, kezdett. ballal. Ahogy megfogadta jobb egyenessel, és azonnal ment rá a bal egyenes is. Pont rásétált a bolgár. Hiába szól a vezetőbíró Szabó Egon a bolgárnak, hogy ne fogjon, csak fog. A vezetőbíró is egy kiváló öklöző volt, junior Európa, ifjúsági Európa bajnok volt, ugye a Vasas korábbi kiválósága. Fog a bolgár. Szépen de jó volt az a felütés. Egyet. Hát most kezd megtörni a bolgárves, és most megcsípte testen. Egészen biztos vagyok benne, hogy megcsípte, mert látszódott a tekintetén. Hát most leiskolázza, ez most verés. Ez most az, ez most az. Verés. Itt most testen nagy fejem. bajba került a bolgár. Igen, tiszta maradt a két szemed, de annyi ütés kapott testre, fejre, hogy én is azt gondolom, hogy jogos a számolás. Teljes mértékben. Ez verés és volt. azt nem csodálkoznék, ha ez a menet nem menne már végig. Nagyon tudatosan bontogatja testen is Robi, balfelütések, májtájékra, és aztán megy a jobb horog fejre. Egy nagyon kemény ütés megint. Nagyon jó ütembe. Egyetlen egy számolástól Csiki Robert attól, hogy meglegyen ez a mérkőzés döntő fölénnyel. Nem látom azt, hogy ez a mérkőzés látszik, hogy meg van törve a versenyző egy picit. Hát lehet, hogy ki tud belőle jönni, hogyha mégiscsak egy 23 éves tapasztalt versenyző, lehet, hogy átbillen lelkileg ezen, de hát itt kevés a lélek, itt ugye azért a testnek is követni kell a lélek, vagy az agy parancsát. Picit le is lassult mozgásban. Nem csodálom. Nagy rengeteg ütés szed be fejre is, testre is. Ezt lenyomta. Igen, itt volt egy nyomás, egy szabálytalan a Csikitől, azzal együtt, hogy nyilván mélyre hajolt a bolgár. Szól is Egon, hogy
Nagyon jók ezek a balfelütések, és biztos, hogy ezek megteszik a hatását megint. Igen, És jogos. biztos vagyok benne, hogy a szünetben kapta az edző instrukciókat, az első menetben nem láttunk tőle balfelütést testre, sőt egyáltalán testütést is elég keveset. Ebben a menetben pedig nagyon tudatosan elkezdett testre dolgozni, és meg lett az eredménye, parádés munka. Kiváló kövívást láthattunk. Viszonylag hamar sikerült befejezni a második menetben ezt a mérkőzést Csiki Robinak. Ezzel bent van a 8-ban. Jöhet az élő show. Hatalmas dolog, egy hatalmas kapu nyílt meg most előtte. Egy-két hónapot várni kell, hogy besétáljon rajta, de addig még fejlődhet tovább. Így ott van súlycsoportjában. Igen, volt már, bocsánat, idő előtti befejezés az a délután. Ladies and gentlemen, this bout winner by points in the second round. Referee stopped the contest, the boxer, red corner, Csiki Robi. De nem sok, nem is tudom, hogy volt-e klasszikus döntőfél. Ugyan volt, hogy a versenyző feladta, ugye amikor arról találgattuk, hogy most azért mert mérges, vagy mert elfogyott, de ilyen, hogy a háromszor számolnak, vagy kiütés. A mai napon? Mai napon még nem, ugye az elmúlt napokban többször is volt. Persze, nem is kevés alkalommal, de most... Nem csak a máról beszélek, mert ugye nem is nagyon vártam, megmondom őszintén, hogy itt a döntőkön azért már két nagyon hasonló képességű, nagyon komoly boxoló kerül össze, így a párosítás alapján, tehát én nem is várok KO-t vagy nagy döntőfölényt. Ezt most Csiki Robi hozta szerencsére. The bout number 2, elite man, 860 kg weight category. This bout referee, Dr. Rákai Norbert, IU referee Hungary. The judges, judge number 1, Könnyű súlyban, 60 kilóban. judge number 2, Györfi Károly Hungary, and judge number 3, Hitvégi György Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Romania, Popescu Alexandru. 99, baby. I'm on the grind, baby. All the time, baby. You can do it, put your back into it. I can do it, put your ass into it. You can do it, put your back into it. I can do it, put your ass into it. Put your back into it. Put your ass into it. Tick, tick, boom, hit me banging down these back streets. Loving Black Street, treated like an athlete, life ain't a track meet. Hölgyeim és uraim, a szorító van a piros sarokba, Alexandru Popescu Romániából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Azerbaijan, Tayfur Aliyev! Hölgyeim és uraim, most lép a szorítóba, és a kék sarokba Tayfur Aliyev, Azerbajdzsán. A torna egyik legrutinosabb és legeredményesebb ökölvívója lépett éppen szorítóba Tayfur Aliyev személyében. Serdülő Európa-bajnok, U22-es Európa-bajnoki ezüstérmes, a tokiói olimpia résztvevője, 57 kg-ban. Magyarországon is láthatunk már boxolni a Bocskai emlékversenyen, amelyet meg is nyert egyébként még 2016-ban. Nagyszerű ökölvívó és nagyon kemény is, tehát biztos, hogy nem lesz könnyű dolga a román versenyzőnek, Alexandru Popescunak. Akinek ugye a legjobb eredménye egy OB harmadik hely még tavalyról. Viszont kickbox, és Mohamed Ali ezzel együtt a példakép érdekes. Szépen tudott váltani. Úgy, de kemény ballal köszönt be az azeri versenyző.
Nagyon jó érzékel. Látszik, hogy pengeéles a verseny. Minden egyes mozdulat, nincs felesleges ütés. Nagyon tökéletes volt eddig az ütőtáv, amit tartott. Ő bizony használja a bal kezét is. 227 mérkőzés tapasztalata, azért az nagyon-nagyon sokat számít. És még 27 éves, tehát még azt sem lehet mondani, hogy pont ereje teljében van, sőt. Igen. Heti 20 órát edz. Itt ez nagyon sok. Az nem kevés. Nem kevés, azért olyan, hogyha mondjuk heti 6 napot edz és 3 órákat, az is csak 18. Hoppá, most viszont szépen talált Popescu. Most igen, megint talált. Kétszer egymás után. Hogy de szépen úgy belenézett ebbe Szerencsé volt, hogy Popescu. homlokon találta el, mert ha ez ára megy, akkor valószínűleg már a földön lenne. Igen, de remek tempóban fogadta, lépett be Aliyev. Lehető legjobb csimbe ütött vele. Most megint ugyanazt akarta. Először felütéssel, aztán horoggal, és gyönyörűen lépett ki. Kicsit elhajította azért ezt a horgot, még hogyha talált is. Látványos volt az indítás. Nincs megilletődve a román versenyző ezzel együtt. Megint Belenézett megint, igen. Borzasztóan robbanékony Aliyev. Nézzek, hogy onnan kicsi ütőtáv széléről, amögül egy szemvillanás alatt berobban bal-jobbal, és eltalálja a románt. Nagyon elől van a feje Popescunak, nem egy ideális alapállás, és ez az, amit ugye már észrevettünk, hogy azok az öklözők, akiknek az alapsportága más, mondjuk egy kickbox, azoknak... Már érdekes, mert a kickboxosok meg éppen hátul vannak, ugye a hátsó lábukra terhelik a súlyt, pont azért, hogy lábsöprésnél ugye ne húzzák ki az első lábukat. Illetőleg hogy a lábbal nehezebben éljék el ugye, a rugásokkal a fejet. De az biztos, hogy nem adta fel a mérkőzést, azzal együtt, hogy egy viszonylag nagy különbség látható kettő közt. Aliyevnek egyébként minden hátsó kezes találatánál szinte érezzük az ütést itt a ring mellett, olyan nagyon suhogós, nagyon feszes, kompakt ütései vannak. Tényleg egy remekül képzett körülvívó. 22 éve boxol, félelmetes. Elsétálgat a sorokba. Ő nem akarja kivenni a fogvédőt, hogy ne fárassza az edzőket, ők azért mégiscsak már nincsenek olyan kondiba. Neki meg bőven jó így. Fogvédővel sétálgat. Az ő ízlése sem rossz egyébként, aki Lomachenko és Tyson a kedvence, két teljesen ellentétes stílusú csoport. Az ütőre is a mérhetetlen olyan technika, ami hát két korszakos egyéniség, azt hiszem. Lomachenko is, meg Tyson is két boxikon. És uraim, a második menet. lecsúszott most a jobb kéz. Mindketten kivárnak, mindketten ugye arra várnak, hogy a másik megtegye azt a szívességet, hogy elindul. Ezért van egy holtidő két akció között. Egyébként nagyon jól mondtad, Kálmán, hogy annyira elől tartja, és egyébként egy picit érthetetlenül, hanem nagyon számomra. Mert ennek hogy semmi értelme, nem, tessék, ez nem itt van, tessék semmit. ütni. És még hogyha lenne benne egy előre-hátra törzsmozgás, vagy egy ilyen lépre csalogatás, de hát itt esetleg ő mehet lépre, nem az azeri versenyző. És megint, hú, de belelépett. Igen.
harcra hívja. Hát megy is. Csak hívni kell, és már ott is van Aliyev. Na most viszont hátralép, az első menetben kevesebbszer tudta meghiúsítani Aliyev támadásait hátralépéssel Popescu. Most igen. Aliyev kizárólag másodszándékból akar boxolni, azért ő gyakran nem indít támadást. Nézd meg, csak arra vár, hogy Popescu induljon meg, és ő egy igazi kontraboxoló. De azért egy veszélyes elegyel kontraboxoló, ugyanis kontraboxoló, de nagy ütővel. Ütőerővel. Tehát azért általában aki kontraboxoló, az inkább csak technikás és gyors és csillog-villog. Igen, itt amikor a kettő párosul, az itt azért van sistergés. Így van. Új, micsoda balhorog, micsoda balhorog. Megint el akarta adni. És keményen beleáll a román. Nem hátrál. Nem, le a kalappal egy nagyon jó vérű. És nagyon szépen talált is most. Így van, megint talált egy jobb kézzel, még ha nem is volt egy kristálytiszta, de nagyon jó. Nézd meg a lépését az Aliyevnek, hogy milyen furcsa, hogy sokszor előrelép, hátralép, de mégis olyan stabilan áll a lábán, hogy valami elképesztő. Mert mennyire fontosabb dolog az egyensúly, mint tudjuk. Így van, ugye. És ugye sok olyat láttunk már, hogy a kötélnek esik két ökölvívó, az általában azért van, mert egyik sem áll igazán a lábán. Hát ő még továbbra se akar leülni. A boxot 2002-ben kezdte. Fogvédőt sem szeretné, és nem csodálkoznék, ha elkezdene fekvőtámaszokat nyomni, vagy googolni, hogy addig se unatkozzon, amíg itt neki várakozni kell a szünetbe. Részt vett a Tokiói olimpián 57 programban 2020-on. Igen, látunk ilyet régebben, a kubaiakra volt jellemző, hogy két menet közti szünetben nem feltétlenül ültek le. Hát, voltak akik igen, de hiszen Mário Kindelán volt szeres olimpiai bajnok, kubai világklasszis, aki súlycsoportoktól függetlenül világ legjobb ökölvívója volt, hogy egykedvűen sétált föl alá két menet között a sarokban. De irigyeltem mindig az ilyen buzósokat, akik olyan könnyűnek láthatták ezt a sportágat, és olyan magától értetődőnek, hogy mit kell csinálni, és teljesen természetesen jöttek a győzelmek. Semmi izzadság szaga nem volt egy sikernek, mint a világ legtermészetesebb dolga lenne. Rosszul emlékszem, hogy Amir Khan Kindelántól kapott ki? Nem, abszolút így volt, 2004-es olimpián. Igen. 17 éves volt, igen. 17 hát év szerint 18, de nem volt még 18. Ugye most nem 17. is indulhat az olimpián ilyen korcsoportban, és egy Kindelántól kikapni, hát minden, de nem szégyen. Igen. Illetve Káti Gyuszi kapott ki tőle a Bangkoki világbajnokság elődöntőjében. 4 győztes meccs után. Gyula 4 győztes meccs után kapott ki Kindelántól. Mennyi érmet is hozott Káti Gyula egyébként világversenyekről? 6. Minden idők egyik legeredményesebb, ugye? Nála többet csak Kokó, ő 7. Tehát többet hozott a Gyula, mint az Erdei Zsolt. Vagy jó, oké, ők elmentek profinak, mint a Madár is, stb. Hogy de szép volt ez a begyenes közben. De ettől még a statisztika marad. Káti Gyula 6 éremmel, minden idők második legtöbb éremszerzője. De jó kis korosztály volt az is, ugye? Igen. Káté, Szellő, Bedák, Bacskai, Harcsa, hát fú, micsoda csapat. Nagyon jól talált a román most. Szép. Áj, de jó megelőző balegyenes Aliyevtől. Megint a bal felütés. Balegyenes. Nagyon szépen befért. Nagyon pici hely volt, ahol oda félretett az a bal felütés, de pontosan ott volt és oda. Ó, de szépen hajolgat el. Nagyon higgadtan boxol Aliyev, az azeri versenyző. Szép balegyenes Aliyevtől. Dupla bal rámenni, jobb egyenes. Nagyon szépen veszi ki magát. Én megint legalább annyira gyönyörködöm a védekező mozdulatokban, mint a támadókban. Imádom, ha valaki jól védekezik, tényleg. És főleg egy támadó bunyóstól, mondjuk Aliyev nem az, de ettől függetlenül mondom csak, hogy annyira értékelendő, és annyira kell figyelni, aki szereti a boxot, vagy nézi rendszeresen a box közvetítéseket,
hogy nézze azt, ne csak azt, hogy találnak, mert persze az a leglátványosabb, amikor egy nagy pofon után repül egy fej, de hanem az, hogy milyen jól védekeznek mérkőzés közben, milyen tudatosak ezek az elhajlások. Itt egy dukingot láttunk éppen, megint egy duking. Most szépen elforog, gurul az ütéssel, egy duking, szóval szenzációs dolgokat csinál Aliyev védekezés terén is. Most hátralépés. A védekezésnek ezernyi formája van. Jól nézni. És Aliyev elég sokat megmutat belőle. Remek ökölvívó. Vége is ilyen hamar. Ugye? Azt hittem, esküszöm, hogy a második menetet láttuk. Tehát... Hát egy ilyen meccset el tudnánk nézni órákig, azt gondolom, egy ilyen boxot, egy ilyen bunyót. Nyilván Aliyev klasszis, ő klasszis. Nem kérdés. De kellett egy ilyen jóvérű ellenfél, aki azért odaállt, és azért néha is találta. Nem, meg sem törte azért annyira fizikailag, tehát egy nagyon jól bírta ezt az egészet, azzal együtt, hogy nyilván a szintkülönbség az kézzel tapintható volt. Ladies and gentlemen, this bout winner by points. Unanimous decision, the boxer, blue corner, Typhoon! Hát ebben semmi meglepetés nincs. Ez teljesen egyértelmű volt. Klasszis teljesítményt láttunk. És ahogy mondtam, tényleg az egész torna egyik legtapasztaltabb, legsikeresebb és legképzettebb ökölvívóját csodálhattuk az elmúlt percekben. Egy olimpikon távozik most a ringből, és folytatás következik novemberben. Újabb Megőrző érkezik a szorítóba, a váltósúlyban a Rafaelt fogjuk látni, szorítható Ismet Zeric ellen bunyózik, egy bosnyák lesz az ellenfél. Judge number 2, Fehér Mário, Hungary, and judge number 3, Csokor Csaba, Hungary. Ladies and gentlemen, we now please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Buzo Rafael. You gotta shake your ass. Shake a tambourine, go and get yourself a whistle. Shake a tambourine, go and get yourself a whistle. Shake a tambourine, go and get yourself a whistle. Shake a tambourine, go and shake a tambourine, go and by the name of Swiss Beats the Monster. We gonna get this party started. Closer, friends. Let's go. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban Buzo Rafael, Magyarország. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Bosnia and Herzegovina, Ismet Zeric. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban, Ismet Zeric, Bosznia-Hercegovina. Nagyon jó mérkőzésnek nézünk elébe, hiszen Buzo Rafael személyében a súlycsoport regnáló magyar bajnokát láthatjuk, sőt már kétszeres magyar bajnok, serdülő Európa-bajnoki ezüstérmes, felnőtt EB résztvevő, U22-es Európa-bajnokságon is megméretette magát. De a bosnyák sem akárki, felnőtt világbajnoki résztvevő, bosnyák bajnok, szintén szerepelt már Európa-bajnokságon, tehát két nagyon tapasztalt ökölvívót látunk. És a bosnyák 35 éves, tehát igazából az a világversenyeket viszonylag korán már megjárta. Hát az első ugye 2006-ban azon a junior világbajnokságon szerepelt, amelyen Vacskai Balázs aranyérmes lett. Sőt, még aztán Lomacsenko is.
Tehát régóta ott van. Számunkra kedves emlék akkor. Nagyon jó, nagyon dinamikus. Buzara fel. Nagyon szép volt ez ahogy eljött onnan Rafi. Sistergős balhorog után, jobb balhorog után. Szép, Ez szép a volt ez a testütés, ez balfelütés, úgy, bizony. mintha elgondolkozott volna Igen. egy pillanatra a bosnyák, hogy ez Nagyon jól üti a felütéseket. új, most keresztbeverés, nagyon nagy, benne is van, megmerem kockáztatni, még mindig benne van az ütés. Ebben lehet, hogy picit belegabajodott a lába is, de előtte megvolt. Tehát, hogy előtte biztosan számolnak, akkor senkinek egy szava sem. Megint gyönyörű volt ez a minden ütés szép, de a keresztbeveréses balok, és megint megrodjant egy pillanatra a versenyző. Igen, hogy üti a Rafael a jobb felütés, bal felütés, majd elindul hátra, és akkor üt egy olyan balhorgot, ami megrendítő erejű. És abba bele is nézett már a bosnyák. Most még testre azért oda is üthetett, de tényleg azt mondom, hogy közel hibátlan a produkciója. Nagyszerűen és nagyon keményen meghúz minden ütést. Hát a bosnyák nem tudom, meddig fogja ezt bírni, mert hogy komoly ellentámadás, ha indít is, akkor már kétszer is balhorgó keresztbeverés volt. Kinézett az edzőjére a bosnyák, de nem feladási szándékkal nézett ki, egyszerűen csak lehet, hogy tanácsot várt kintről. Ezek mind védett ütések, de jók ezek a felütések, nem győzik csodálni őket. És ahogy varjálja. Nagyon jó, megint ahogy lecsúszott a bal keze, volt a jobb egyből. Egy ragadozó most Buzara fel. És nagyon jó technikával üt, olyan jó pattan az ütése. Tényleg, a csúzli úgy jön vissza, nem csak a kezdősebessége jó, hanem szépen jön vissza a keze. Nagyon jó technikával. És volt egy ritmusváltás, és meg is van. Ez ütés? Nem, egyértelmű ütés, és nagyon benne. Volt. Egyértelmű, nézd meg, még mindig alig áll a lábán. Hát én ebből kivégzés lesz, ha ez tovább megy, szerintem. Tehát nyilván képletesen értem, de pici esélyt látok rá, hogy be tud fejeződni. Igen, és itt a vége. Most megkezdő még mindig nem. Nyilván már most felesleges a törölközők, de itt a vége. Nagyon éles. Nagyon benne van még mindig. Sajnálom, nagyon benne van. Hát most örülök persze Buzara fel teljesítményének, de annyira jól boxolt, hogy még néztem volna még. És én pont azt akartam mondani még a leütés előtt, hogy előbb adva főbe dicsértük az azeri versenyzőt, Aliyevet. Azt mondom, hogy Buzara fel boxolt olyan szinten, mint az azeri, sőt, nagyon még szépen. magasabb szinten. Ez egy mestermunka volt. Már abszolút mestermunka volt. Gyönyörűen kovácsolt, mint a vassal, és itt izzott ez a vas végig, azt mondom, hogy és meg is perzselte az ellenfelet a végére. Ladies and gentlemen, this ball winner, the first round, referee start the contest, boxer, red corner, Buzara, Hungary. Kemény volt, határozott volt, pontos volt, hát minden meg volt, aminek meg kellett lennie ahhoz, hogy ez a mérkőzés ne menjen végig. Fantasztikus teljesítmény volt a kiütéstől eltekintve. Tehát nem csak a kiütés miatt, hanem egyáltalán az első pillanattól kezdve, amilyen feszesen, tudatosan boxolt Rafi, ahogy bontogatta testen a bosnyákot. Nagyon jó volt nézni. Ez egyik legjobb teljesítmény, amelyet láttuk itt az elmúlt 3 nap alatt. 4 nap alatt. Most már negyedik napja. Folynak a küzdelmek, és holnap lesz az utolsó. Ugye ezt a nézőknek is mondjuk, hogy holnap ugyanezen a linken, ugyanezen a livestream csatornán tudják nézni azokat a mérkőzéseket, amelyek szintén a 8 közé, de már a holnapi napon. Please welcome in the red corner, boxer representing Romania, Samuel Roman.
uraim, a szorítóban, a piros sarokban, Samuel Roman, Románia! And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Bosnia and Herzegovina, Michal Zatorski! Volt két mérkőzése, mind a kettőt megnyerte. Itt járt a Bocskain is néhány évvel ezelőtt, ott harmadik helyezést ért el. A román viszont a zájában 2 évvel ezelőtt a legjobb volt, 63,5 kilót. Tavaly pedig döntőzött Gabriel Román. Ismét két jó és képzett boxoló van a ringben, ez az első mozdulatban kiderült, vagy mozdulatból kiderült. Látszik a hasonló, kicsit az egyik ők, ugye a román versenyző távolabbi, hosszabb alapállásból egyértelműen kívülről akar dominálni, míg látszódik, hogy a szlovák ellenfele próbál közel kerülni, és onnan belharcból érvényesülni. És nézd meg a románt is az alapállását, ő is neki is lent van így keresztben a bal kezem, ő se fárasztja magát azzal, hogy fenntartsa a bal kezét, nagyon szépen hajolgat el az ütések elől. Ő túl van több mint 100 mérkőzésen, tehát tudja, mit csinál. Ezek nem esetleges mozdulatok. Esztendős román. Szép feltartózható bal egyenes, jobb egyenes, és azonnal leforog. Nagyon szépen talált a román versenyző, bal-jobbal. Nagy az iram egyébként, tehát azzal együtt, hogy nem megállás nélkül ütnek, de hát szinte egyébként. Szinte, nagyon folyamatos de nagyon aktív a mérkőzés, nagyon aktívak mind a ketten, és nincs szinte egy olyan másodperc sem, amikor mondjuk távol lennének úgy egymást, hogy vagy törzsmozgás, vagy valamilyen védekező mozgás ne legyen, vagy egy előkészítő mozdulat, amelyet aztán az ütés követ, és méghozzá elég gyakorta. Ez olyan közelről folyik a bunyó, hogy nem is lehet védekező mozdulat nélkül ezt sikeresen abszolválni, mert különben jön a csomag, ahogy nehézsú legendánk Albi Gyula szokta mondani. Ebben is beleugrott szinte ebbe a bal horogba a román bunyós. Szépen dukingolt Zatorski. És nézzük, milyen közelről folyik a box, és ehhez képest milyen kevés, igazán tiszta ütést kapott Gabriel Román. Igen, inkább látszódik Zatorskin, a szlovák versenyzőn, a mérkőzésnek az eddigi ütései. Most éppen egy bal egyenesre szépen talált egyébként a szlovák versenyző. Jaj, de szépen vette ki magát. Bal egyenes, elindult Zatorski, és azonnal az a felütés, mikor nem is volt teljesen tiszta, de gyönyörű mozdulat volt. Nagyon tudatosan boxol Samuel Gabriel Román. Nagyon technikás ökölvívó a román versenyző. Jó érzéke van ehhez a sportákhoz. 105 mérkőzést abszolvált ebből, többségüket természetesen megnyerte, 11 éve boxol.
Európa-bajnokság útva Montenegro résztvevője volt ennek az eseménynek 60 kg-ban. 2022-ben 2 évvel ezelőtt még a serdülő Európa-bajnokságon is részt vett. jobban ezüstérmet szerez 63,5 kg-ban. És Van egyébként egy nagy most mind a két sarokban tapasztalt edzők, akik a nemzetközi versenysők vannak, válogatott edző is. Vagy nem tudom, hogy első számú válogatott edző a Csenél, de az biztos, hogy több válogatott tornán, Európa-bajnokságon, világbajnokságon is találkoztunk ezzel a cseh edzővel. Szóval a szakmai utasítás az biztos, hogy megfelelő volt a sarokban. Aztán, hogy mennyit tud belőle végrehajtani és megvalósítani, de bocsánat, a szlovák edző, elnézést kérek, mennyit tud belőle megvalósítani, ez egy másik kérdés. Talán úgy a legpontosabb, hogy a szlovák sarok edzője. Igen, azt hiszem, hogy nekik kell valamit újítani, mert De jó volt ez a balhorog, balfelütés. Klasszikus kombináció, keveset láttuk eddig. Nagyon jó ütemérzékkel, nagyon gyorsan ütötte ki. szép bal egyenes Romántól. Nagyon szépen hajolgat el. Igen, ezek olyan tétova balok voltak. Ott viszont most utolérte Zatorszky Románt. Igen, aki ennyire biztonságban érzi magát ütőtávon belül, mint Román, az azt jelenti, hogy egy nagyon képzett ökölvívó. És erre 21 éves, tehát megint egy nagyon idegzetű, Nagyon idegzetű bunyós, igen, és ilyen fiatalon, ilyen érett bunyót mutat nagyon be. érett, igen. Nézd meg, folyamatosan ott van belül, és tudatosan védekezik ütőtávon belül. Ez nagyon jó idegrendszer kell azért, és persze komoly tudás. Ezt megmerje csinálni. Igen, és most 2-2-3 tapogatózó bal után, amivel kergette, aztán jobb balutól is érte a szlovák versenyzőt. És szépen veszi ki magát Román. Nincs persze, ugye azt kell csinálni Zatorszkynak, amit mondtunk itt már többször is, és volt, aki meg is csinálta sikeresen, hogy nem lankadni, nem elbizonytalanodni, menni, és hát ha egyszer beakad egy ütés, megpróbálni felmorzsolni a másikat. Igaz, hogy jelét nem látom, hogy a Román versenyzőt fel lehetne morzsolni fizikálisan. Na de hát Nagyon jó állapotban még van, mindig ez csak nem a kérdés. második menet, szóval akkor is meg kell próbálni, mert nyilván technikailag nem tud fölé nőni. És gondolj bele, Kálmán, azok a versenyzők, akik ma úgy kerültek be a 8 közé, és majd így kerülnek, biztosan lesznek holnap is ilyen mérkőzők, hogy menetről menetre jönnek fel és őrlik fel az ellenfelüket. Ahogy nőnek a menetszámok a Hellboxing Show-ban, majd ugye a elődöntő és majd később a döntőre, egyre nagyobb előny, vagy nagyobb előnyt fognak évezni valószínűleg, hiszen nekik jobban fog feküdni a profi stílus. Így van. Hát a bírják majd a 4. menetet is, meg később a 6 menetet, ugye? 6 menet lesz 6 menet a maximum. hát az már azt tudjuk, hogy azért ott már azért föl kell gyúrni a gatyaszárat. Igen. A két sorokban 30 éves. Hát nézd, a nagyok, a klasszisok tudják, 12 menetben is. Igen. És láttunk kiváló ökölvívókat, hatalmas holdpontokon, 4., 5., 6., 7. menetekben, és szinte értetlenül állunk azon ökölvívók előtt, akik 12 meneteket szinten ugyanabban vagy talán a szintet el is hatják. Én nem, tehát benne vagyok 30 valahogy, nem, még most sem értem. Tehát komolyan, tehát amikor azt látom, hogy valaki a 10., 11., 12. menetben úgy megy, mint akit felhúztak, és 3-akat, 4-eket üt, és friss a mozgása, frissek az ütései, tehát dinamikusak az ütései, szóval nem értem, hogy ezt hogy tudja megcsinálni. És még mindezt nagyon sokszor úgy, hogy kiegyenlített. Valahogy a kapokba csinálják ezt meg, hát bármelyik Fülöp-szigeteki, mexikói, és nem is akarok most kategorizálni, rengeteg ökölvívónál van ez. Ladies and gentlemen, round number 3. Hölgyeim és uraim, a harmadik menet. No. Vezet ugye a román versenyző, nem is kérdés. Sőt, növelte az előnyét a második menetben.
Nem fárad, jó állapotban van. Most Talán Zatorszky is. Igen, Zatorszky egy jobb kezessel szépen talált. Nagyon sok ütés viszont hatástalanít Román. Nagyon szépen veszik ki magát. Szűk jobbos. És nézzek, hogy ott ütőtávon belül hogy hajolgat, és fönn sincs a keze szinte, és hogy hajolgat, hogy görgeti le az ütéseket, hogy blokkol. Ezt is jól nézni. Biztos nézte James Sterling meccseit párszor. De jó ütembe kapta, meg is csípte Zatorszkyt ezzel a balfelütéssel, de nem mutatja. Egy pillanatra azért érződött, látszódott, hogy igen, de tiszta a szeme Zatorszkynak. Teljesen, de az egy nagyon hatékony balfelütés volt, nagyon jó ütemben. Egyelőre úgy tűnik, hogy kihordja lábon. De szép volt ez a balhorog. Milyen svung volt benne. Tudjuk, hogy egy nagyon jó testütés még fél perccel később is. Balhorog, most fejen most bajban van egy kicsit Zatorszky. De most visszatámad nagyon szépen. Nagyon színvonalas mérkőzés. Óriási csata ez is. Két kiválóan képzett ökölvívót látunk. Meg aki hátrányban van, ő is nagyon képzett, látszik, hogy nem ma kezdte a szakmát. Ráadásul, amit vártunk, hogy ne lankadjon, próbálja meg ráerőltetni az akaratát a másikra, ilyen téren is azt hiszem, hogy maximálisat nyújt. Az más kérdés, hogy nem jár sikerrel, mert annyira jó most Román, de próbálkozik Zatorszky. És érdekes, hogy Románnál is azt érzem, hogy semmivel nem gyengültek az ütései. Semmit. És nézzek, hogy hátra megint. Hát, fantasztikus. Én ezt a pengebunyót hiányoltam néha, ugye egyáltalán a mai amatőr ökölvívásból, de azért itt van, nézd meg egy... És ma már szerencsére sokadik meccsen látunk rendkívül jó színvonalú. Mert ő közelharcos, de mégis penge. Igen. És ugye ez a tanulság, sokan azt hiszik, hogy csak az a penge ökölvívó, aki távol tart és táncol és balokat üt. Nem, lehet valaki penge ökölvívó közelharcban is, mert ennek is megvan a technikája. És nagyon nehéz kivitelezni egy technikás penge bunyót onnan közelről, sőt, talán még nehezebb, mint táncolni és balajonesekkel távol tartani az ellenfelet. Élmény volt nézni ezt a mérkőzést, hát de főleg Samuel Gabriel Románt. Fogunk még róla hallani, 21 éves, fiatal, nagyon tehetséges, nagyon jó idegrendszerű, nagyon jó képességű versenyző. Komolyan mondom, hogy ez igazi, ismét azt kell, ezt a szót kell használni, hogy egy csemegebből. This ball, winner by points, unanimous decision, the boxer, red corner, Samuel Gabriel Romania. Megérdemelten nyert. Egy nagyon-nagyon jó mérkőzésen egyébként, egy nagyon jó ellenfél ellen. Nagyon jó ellenfelet vert meg, de egyetlen menet, egyetlen percét sem vesztette el. Román fantasztikus teljesítmény nyújtott. Biztos vagyok benne, hogy róla még világbajnokságon is fogunk hallani. Ilyen képességekkel nem messzire jutni. No, súlycsoportot váltunk, következik a 75 kg. Ez egy bolgár csata. This ball, referee Csongor Zoltán, ID referee Hungary. The judges, judge number 1, Molnár Gábor, Hungary, judge number 2, Fehér Mário, Hungary, and judge number 3, Dr. Rátkai Norbert, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Azerbaijan, Kamran Shakhshouvali. Damn shoes. See how quick I drop up and get you bitches the blues. They gon' see you on a hot damn move. And I ain't leaving nothing.
nothing. Linking me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh. My school's a Hölgyeim és uraim, a szorítóval a piros sarokban Kamran Shakhshouvali, Azerbajdzsánból. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Bulgaria, Vladislav Sergiy! Welcome to the city of lies, where everything's got a prize, gonna be in your favorite place. You can be a movie star. Hölgyeim és uraim, a szorítóval, a kék sarokba, Vladislav Sergiy Bulgáriából. A piros sarokban egy igazi nagyágyú, a riói olimpia 75 kg-os bronzérmese, az azeri Kamran Shakhshouvali, ki 17-ben Európa-bajnokságon döntőzött, Kharkivban ezüstérmes lett. 225 mérkőzése van az amatőrök között, tehát egy rendkívül tapasztalt ökölvívó. Regnáló azeri bajnok. Sergiy Vladoyanov az ellenfél Bulgáriából, neki 75 mérkőzése van, 11 éve boxol, és a legnagyobb eredmény egy junior Európa-bajnoki ezüstérem, tehát ő inkább korosztályokban tündökölt, ott volt Bulgáriában többszörös bajnok. Felnőtt korcsoportban még nem tudta igazán letenni a névjegyét. Shakhshouvali azonnal megpróbálja magához ragadni a kezdeményezést, próbál irányítani. Fordított alapállású bolgár ellen szépen próbál beugrani, mikor nem is talált, de nagyon jó elképzelés volt Vladoyanovtól. Hárított ütések. Nagyon szép. Egy balegyenesre, egy hármas kombináció bolgártól. Nincs megilletődődve egyáltalán. Szép balfelütés testre, el is érte Shakhshouvali-t. Nagyon szépen, agilisen fogadja az azeri támadásokat Vladoyanov. Jobb a vala, szépen találgat a bolgár. Sok az összekapaszkodás. Shakhshouvali picit lenyomja a Vladoyanov fejét, aki viszont előtte ugye mélyeket ütött, szólt a vezetőbíró. De nagyon vagányul beleáll a meccsbe, bolgár versenyző. Győző hangsúlyozni, hogy az ellenfél egy olimpiai érmes, olimpiai és Európa-bajnoki érmes. Több mint 200 mérkőzéssel a háta mögött. Igen, 20 éves a bolgár, tehát és nagyon vagányul boxol. Csak... Egyébként ezt akartam mondani, hogy egy vagány maga az egész ember, ugye, hogy itt láttuk őt ugye járni kelni az eseményen. Kicsit lazán fogta föl egyébként a reggeli mérlegelést, tegnap is és ma is még egy kicsit mozognia kellett, mire hozta a súlyát. De nagyon jó első mérkőzést vívott, és nem adja meg magát azért talán a torna egyik legjobb versenyzője ellen.
Így van, nekem is azt tetszett a leginkább egyébként. Hát nem tudom, ki vitte el a menetet. Nehéz mondjuk a pontozóknak is szerintem kivonniuk magukat a tudat alól, hogy kit látnak egy olimpiai bronzérmes, Európa bajnoki ezüstérmes, a kezé próbálja diktálni az iramot, próbál irányítani. És lehet, hogy lélektan az úgy dolgozik, hogy egy ilyen kiegyenlített menetet inkább odaadnak a nagyobb névnek, nem tudom, de azon csodálkoznék, hogy odaadták volna a bolgárnak. Nagyon szépen beleállt ezekbe a fogadó És nagyon jól gondoltad, 2-1-re viszi a menetet a kék sarok, azaz a bolgár versenyző. Egyébként nálam is ő nyerte szűkén, csak nem mertem így elkiabálni, de nálam is inkább. Ladies and gentlemen, second Hát kapaszkodnia kell most az Azerinek, rá kell tenni egy lapáttal. Jó, a bal felütés és a jobb horogés, igen, mind a kettő talál tisztán. Nagyon számít Saksovárlé támadásaira a bolgár bunyós. Szépen jött vissza, igaz, hogy blokkolta az Azeri, de akkor is ő búcsúzott. Párhuzata becsúszhatott az a felütés. Igen, kristálytiszta a taktika, ugye kitapintható, vár. Amint megindul az Azeri. Megint hatásos volt a jobb felütés az Azeri. Igen, azok is betalálnak. Elkezdte Saksovári, ráérzett a testítésekre. Az Azeri leblokkolja az Azeri támadásait, és azonnal visszaszól. Jól forgott le a jobb robbal, és most jól fogadta meg a ballal. Hát ezek a testütések előbb-utóbb meg fogják tenni a hatását szerintem, vagy hatásukat. Igen, valószínűleg Saksovárli is látja, hogy nem ízlenek ezek a testütések a bolgárnak, úgyhogy számítok rá, hogy egyre több ilyet fogunk tőle látni. Hoppá, megint ezzel próbálkozott, csak ugye van benne veszély is, hogyha azonnal elindítja a balhorgot. Én a mérkőzés kép alapja, és igen. És igen. Ezt a testütést már nem bírt a lábon. Pont valamiért elfordultam, tehát testre ment. Teljesen egy szokásos jobb felütés, még egy picit szélesebben találta el, de most itt ugye tudjuk, hogy innentől nagyon nehéz. Mondjuk 10 másodperc van, ezt még ki kell bírni, ezt a 10 másodpercet, és talán, de tudjuk, hogy gyakorlatilag nehezebb a testütésekből kijönni, mint a fejből, ha csak nem egy súlyos KO-ról van szó. Igen, hogy kitisztulsz, és akkor úgy rendben van, de az meg ott ugye fáj is meg. Hát hiába a tapasztalat. Ezt jelenti a 225 mérkőzés. És sokadjára látjuk most már ezt. Tehát sokadjára látjuk, hogy... Ugye ez is ugye fel is tettem neked a kérdést, hogy mi győzedelmeskedhet a fiatalos hér, vagy pedig a rutin. Hát most a rutin. Tehát ugye 32 éves, tehát nem mondhatjuk azt, hogy öreg. Hát azt azért semmiképpen. Azt azért semmiképpen, és a rutin mellett azért tegyük azért halka hozzá, és az erő. Tehát nagyon erőseket nagyon erőseket üt az Azeri. Ugye láttuk az első napon is, hogy romboló volt, akkor éppen a jobb egyenese, most pedig a jobb felütése. És a Ringiku, az is, hogy ráérzett, látta, hogy mi működik, és azt kezdte el erőltetni. Nem mindenkinél működik ez. Őrületes tapasztalat. Jó, nagyon jól kövívó, nyilván a mezőny egyik legjobb. Maradunk 75 kilóban, és Benkő László következik, tehát magyar érdekeltsége is lesz a következő párnak. Nikolaus Evangelos ellen bunyózik egy. Benkő László az egyik olyan versenyzője a magyar mezőnynek, aki közönség szavazattal került be a versenybe. A közönség, a szurkolók és a weboldalt látogatók voltak barátok, akik őt beszavazták, és az első mérkőzésen nem is ment végig. Nagyon nagy ütő Benkő. The judge, judge number 1, Györfi Károly, Hungary. Judge number 2, Szabó Egon, Hungary. And judge number 3, Hidvégi György, Hungary.
Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Grace, Nikolaos Evangelos Kattis! Throw them hands up and show some love. And welcome to Detroit City. I said welcome to Detroit City. Every place, everywhere we go. Man, we deep everywhere we roll. Ask around, man, they all know cricket. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban Nikolaos Evangelos Kattis, Görögország. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Hungary, Benke László! Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban, Benke László, Magyarország! Többszörös magyar bajnok, a dombóvári ökölvívó Benke László. A mezőny szerintem egyik legfizikailag, vagy fizikális értelemben legerősebb ellenfelét kapta, hogy jutott neki most a görög személyében egy rendkívül sűrű, nagyon masszív izomzattal rendelkező görög. Az, de hát Lacinak is tudjuk, hogy dinamit van az öklében. Igen, lehet, hogy nem olyan masszív, de hát nagyon jól üt, nagyon jó technikával üt Laci. Tehát egyszer elsőd az a jobb kéz, akkor sőt, csengethettek is a és görögnek. legutóbb a balt láttuk elsülni. Ugye balhoroggal, de egyébként a jobb egyenesei azok, amik igazán gyilkosak. Igen, igen. A görög egyébként, a görög legjobb eredménye egy görög bajnoki bronzérem 2021-ből, de részt azóta több nemzetközi tornán váltakozó sikerrel, mondjuk úgy. Birkózás nem biztos, hogy jó lesz Lacinak, mert abban lehet, hogy a görög most jobban jön ki felépítéséből adódóan. Lacinak meg kell próbálni távolról azokat a nagyon erős jobb egyeneseit érvényesíteni. Főfogadó balhorog Benkőtől. Igen, egy picit kellene jobban érvényesíteni kell az ütőtávbeli különbséget. Balokkal kéne egy kicsit feltartóztatni ilyenkor, és abba szépen beleverni a jobban. Példaképe a sarokban Erdei Zsolt. Azért az nem lehet akármilyen érzés úgy boxolni, hogy a példaképem az, akitől kapom az instrukciókat. Annak idején sokan voltak, így gondolom Pap Laci bácsival is. Igen. Hát ez egy nagyon komoly mentális dopping. Szép volt, ez most nagyon jó taktikailag, nagyon jó húzás volt. Jól forog le. És most talált szépen a jobb kézzel. Nagyon jó az a bal, nagyon jó, ezt kell csinálni, ez nagyon jó, most működik. Igen. Nagyon erős a görög, de ugyanakkor nem ugraszt, teljesen naívan, egyenes vonalban, egyszer csak elindul előre, tehát elég kiszámítható azért Evangelos. Egybe kell maradni. Ugye, egyszer csak elindul. És akkor nincs ugrasztás. Nem kell birkózni, nem kell. Ebben mondjuk egy picit bele lehetett volna verni. Igen, ha már luftot sikerült ütetni, akkor ki kell, ide szép volt ez a fogadó jobb figyeljen felütés. Bentley is, hogy maradjon stabilan. És picit beszorult a sarokba. Igen, nagyon-nagyon erős a görög, de ilyenkor teljesen jó, klincselni kell, tördelni a bunyót, és aztán folytatni kívülről, távol tartani és keresztbe verni.
Ó, ide szépen ütött Nagyon bele szép megint. volt az a jobbos, igen. Nem volt biztos egészen Jól pontos. hajolt el? Jól hajolt el? Itt jöhet egy balos, hogy ne tudjon annyira, úgy nagyon jó. Kezd egy kicsit ráérezni szerintem a távra, Benkő. Ez jó, hatékony, amit csinál. Szép volt, szoros menet volt, de szép, és nagyon, azt gondolom, hogy jobban érvényesült a Benkőnek az akarata. Én nálam Benkő ez Lacinak. tisztán az ővé menete volt, elfogultság nélkül merem jelenteni. Nagyon szépen fogadta meg sokszor a vadul rohamozó Evangeloszt. Itt ült egy jobb felütés, igaz, hogy kapott is közben. Erdei Zsolt dicséri a tanítványát, versenyzőjét, hogy jól csinált, és közben csendre intette és arra kérte, hogy vegyen levegőt, teljesen érthetően. Pedig Zsoltnál nagyon magas a mérce, tehát ha ő dicsér, akkor az... Akkor rendben van, akkor ott rendben vannak a dolgok. De nem az a körbeudvaró típus, úgyhogy... Komolyan kell venni azt, amit mond, el kell neki hinni, el lehet neki hinni. Biztos vagyok benne, hogy a görög továbbra is rohamozni fog. Kiszámíthatóan, dinamikusan, erősen neki fog menni Lacinak. Nekünk nincs más dolga, mint keresztbe verdesni, leforogni, megelőzgetni balegyenessel, keresztbe verni és leforogni. Ilyen egyszerű ez a box, kérem. Igen, hát remélem, hogy a felkészül... Ez egy tarkós volt, tisztán tarkós ütés, de sajnos úgy tűnik, hogy ezzel együtt megrendítette Lacit, ami hát nem fog segíteni a koncentrálásán, vagy a koncentráló képességén most. Reméljük, hogy nem marad benne Laciba, a Benkőbe ez az ütés. De tudjuk, hogy milyen kellemetlen a fejet ért bármelyik ütés, de a tarkó is kifejezetten ezek közé tartozik. Azon kívül, hogy nyilván szabálytalan felület ütés szempontjából. Igen, fönt legyen a keze, amikor elmozog, mert az előbb lent volt a keze, és majdnem utolérte őt a görög. Ezek a tempó jobb kezek kellenek. Kicsit most szétesett Laci, de ez érthető egy ilyen tarkót ért ütése. Mondja Zsolt, hogy forgass be, csak olyan elképesztően erős ez a görög, hogy borzasztó nehéz őt beforgatni. Mint egy korintoszi oszlop, hát azt forgatni. Igen. Megelőző balegyenesek lennének. Szép volt ez a bal, beköszönő balhorog. Megint. Igen, és így forogni közben. Hoppá, most belelépett Laci egyben. Pont belelépett. Elmondhatjuk, hogy ezért ez a görög, ez teljesen mindegy, hogy milyen ütőfelületet üt, de üt. Igen, ugrasztani kell előbb, mondja Erdei Zsolt is. És megint talált. Arra fogja, megint most nagyon nagyba belenézett Laci. Most kell egy kis fogás. Igen, sajnos várható volt. 2-3 nagyon nagy ütésbe belelépett, és most bajba is került. Nagyon el kell mozogni, vagy le kell fogni, valahogy ki kell vonni most magát egy picit a küzdelemből, addig még teljesen ki nem tisztul. De mindenképp, igen, ugrazgatni, hagyni egy kicsit, mert egyébként tényleg statikusan jön előre, tehát... Az a csímbe ütnek, és mivel életveszélyes, mert neki most tompábbak a reflexei, tehát frissebben most ezt üt a túlélni görög. kéne ezt az elmenetet, szerintem. Nagyon erős a... Igen, nem kellene belemenni egy verekedésbe most, ahogy mondtad. Legalábbis ebben a menetben biztos nem. Nem kell belemenni ebbe ezekbe a csinütésekbe. Sok, nagyon el kell most már Laci mozogni, el kellene mozogni, és nagyon fölemelni azt a kezet. Nagyon fölemelni a kezet, mert baj van most. Most nagy baj van. Teljesen jogos a számolás. Pedig milyen jó volt az első menet. Igen. Megnyerte az első menetet. Időt kér a bíró, sérülést lát el majd az orvos, és azt gondolom, hogy hát a sérülés nem jött jól Benkőnek, de azzal járó kezelés és az kezelésre járó idő viszont igen. Igen, ezt akartam mondani, ez a kis plusz idő, ez viszont jól fog jönni. Most eltelik egy fél perc, aztán még jön 1 perc, aztán ki kell kötni egy kicsit a cipőfűzőt, hogy újra beleesik. Egyszer-kétszer kiesik a fogvédő. Igen. Szóval meggondolnak itt a fortélyok.
Hát ezt régen, még a mi időnkben még tanították ezeket a fortéokat, hogy lehet egy kicsit időt nyerni. Nagyon Szerencsére jókor jött most a gong. hogy egy ilyen szituációban, amikor Vajon elég lesz az 1 perc? ilyen bajba kerül, akkor nem szabad belemenni ezekbe a csípítésekbe. Tudnia kell, hogy ilyenkor lopni kell az időt, ilyenkor kicsit tördelni kell a boxot, lefogni, beforgatni. Hát főleg egy ha nyert képes menet rá, után. akkor távol tartani, hosszúban egyenesen kell, és akkor leforogni, igen, akkor elővenni a klasszikus vívó stílust, nem közel engedni, mindent csak nem csípbe ütni, mert tompább, lassabb is, és a reflexekben is tompább. Nem tud úgy tempót fogni, ahogy egy friss bunyós. Ő fog találni sajnos hamarabb, már mint a görög egy ilyen esetben, egy ilyen szituációban. Ezt a menetet, ezt a menetet 2 ponttal hozta a piros sarok, ami hát sajnos érthető. Abszolút. Teljesen jogos. korrekt a pontozás, ezt jegyezzük meg. Sajnos jogos, és azt gondolom, hogy egy kicsit többet mozgott volna Laci, akkor 10-9-re hozhatta volna, és egy utolsó menetbe talán kipírta volna pihenni magát annyira, hogy amit elkezdett az elsőben, folytatta volna a harmadikban. De még azért bízunk abba, hogy még mindig ott van Laci kezébe is az a nagyon dinamit. szép volt. Ez kell. Tehát luftot ütetni a göröggel, neki futtatnia szépen a kötélnek. Így távolról, nem kell feltétlenül. Jó, ha persze, hogyha tempót fog, akkor bele ütéstől. lehet verni a jobb kezet csimbe, de nem folyton, mint a folyamatosan, mint a második menet második felében. Bizonytalanítani a görögöt. Jön, nézd, ilyen egyenes vonalban. Az a baj, hogy nagyon beszélött, erős. jó volt, szép volt, jól Itt fordult. boxolnak előttünk, hát félelmetes, milyen dinamika van a görög ütéseiben tényleg. Nagyon jó volt ez most ez a jobbos, csak lehajtotta Szép a fejét. balhorog. Lehajtotta a fejét a Laci, vagy a görög, és nem állba találta, pedig hát De kár, hogy ez nem ütéstől volt. Nagyon készül Laci a fogadó jobb kézre. Ez most szép duking. jó Ez volt az. ez is. És oda Igen, menni, igen, ez meglepni is egy jó baljobbal volt. és eljönni onnan. Ez most nagyon-nagyon jó taktika, nagyon szép dolog volt Laci részéről. Nem tudom, vajon mi lehet a göröggel, hogy most már harmadjára kerül, nem ütéstől a padlóra. Valószínűleg nagyon sima lehet a cipőnek a talpa, hogy elcsúszik folyton. Most egyébként egy pici holtpontot éreztem az elmúlt 20-30 másodpercben a görögnél, tehát most, ha valamikor, akkor Lacinak most kell megfogni a meccset. Ez a menet eddig egyébként nem alakul rosszul. Nem, eddig ez jól. Szerencsére nem ott folytatódott a harmadik menet, ahol a második befejeződött. Jól talált. Megint, de az utolsó másodpercig Megint észnék jó, ellen most lenni. háromszor ő talált, mármint Benkő, de a nagyon kétélű fegyverrel kardoznak mind a ketten most. És látod, most jönne az, amit az előbb csodáltunk a román versenyzőnél, ha valaki ilyen közelről tud védekezni, és tenni-venni magát, hárítani, blokkolni, és onnan visszajutni, az most aranyat érne. Hát ez így... Hát gyakorlatilag mind a ketten nyílcsisakkal, kard ki kard, Igen. mázsás pofonok másodpercenként repkednek. Itt a menet vége, hát hatalmas csata volt. Furcsa, hogy harmadik menet volt, mert a testbeszéd nagyon azt üzente, hogy a görög. Viszont ha a tiszta találatokat nézem, akkor nálam a Laci nyerte ezt a harmadik menetet. Nálam is ő nyerte, ez szűken. De annyira, ugye a végén az ő mozgásra esett szét, a görög volt egyben, a görög mente, és ez a pontozókat nagyon tudja befolyásolni, de tényleg csak azt hiszem, hogy kitalált többet, és főleg a menet első felében, akkor nálam a Laci többet talált. Persze nagyon-nagyon nehéz itt most elvonatkoztatnunk attól, hogy magyar versenyzőről beszélünk, és elnézést, hogyha ez kívülről elfogultnak látszik, de mi ezt így láttuk. Ladies and gentlemen, this bout by points, unanimous decision, the boxer, Redcorner,
kihozzák a görögöt. Ez is érthető egyébként. Abszolút. Ezzel az ítélettel nincs semmi gond, hiszen nagyon szoros volt, egyértelműen jobban egyben volt egyébként a görög, de és nagyon, ugye ott a második menetben nagyon megtörte Benkőt, aki előtt nagyon-nagyon meg kell emelni a kalapot, hogy ilyen nagyot harcolt a harmadik menetben. Heroikus küzdelem volt egy ilyen verés után, amit a másodikban kapott, így visszajönni a meccsbe. Mindenképpen óriási gratuláció Benkő Lacinak. Ladies and gentlemen, Megyünk a nehéz fiúkhoz, és jön a magyar alakulat egyik legjobbja, Kis Levente. Maradjanak mindenféleképpen velünk. Csebunyóssal fog mérkőzni Levente. Az egyik legjobb, a nap egyik legjobban várt mérkőzés. Please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Kis Levente! Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban Kis Levente, Magyarország! And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Czechia, Pavol Hrivňák! Hölgyek és urak, a kék sarokban a szorítóba Pavol Hrivňák, Csehország! Erdei Zsolt is újra ott van a szorítóban, most átment a piros sarokba tanítványához, Kis Levihez. Ugye ifjúsági világbajnokságon volt már bronzérmes, U22-es Európa bajnokságon. Szintén bronzérmes, így van. Kielcében volt az ifjúsági világbajnokságon, és Lido di Abruzziban, Olaszországban az U22-es EB-n, ahol nagyszerűen boxolt, egyébként úgy boxolt a döntőbe jutásért, hogy előtte kiment a bokája, hogy jött ki a szállásról. Nagyon kellemetlen volt, és még úgy is kiváló teljesítmény nyújtott, de kevés volt akkor a győzelem. Ez nehéz ellenfelet kapott Kis Levente, de nehéz ellenfelet kapott Pavol Hrivňák is. A cseh bajnok egyébként 2021-ből, meg 2022-ből is 92 kilóban. Leventének legutóbb kimaradt a magyar bajnokság sérülés miatt, és ezt követően pedig a Bocskain is egy újabb sérülést szerzett, egy biceps szakadás formájában. Sok sérülése volt, de nem is akarnék erről több szót ejteni. Ami viszont fontos, hogy rendkívül gyors. Majdnem azt mondom, hogy még két súllyal lentebb is ez a gyorsaság bőven elég lenne, amivel ő rendelkezik, és ő bizony nagyon jól használja a bal kezét. Érződik, vagy látszik azt, hogy Erdei Zsolt foglalkozik vele. Tudja, hogy milyen ereje van, milyen nagyon hasznos fegyver a bal kéz. Igen, és rendkívül gyorsan, itt valóban szépen pattannak ezek a balegyenesek. Nagyobb hévvel szokott kezdeni Levente, tehát nagy eséllyel Madár arra kérte őt, hogy szép türelmesen elegedjen be a mérkőzés, és nagyon hasznos volt, független attól, hogy mosolyog az ellenfél. Szerintem nincs rá oka. Hát ő most ugyan meg akarja mutatni, hogy ugyan már ez nekem semmi. Szépen hajolgatott el Kis.
Látszik Ide egyébként, szép nagyon jó ez volt az a balhorog. és aztán ment a jobb is, megint mosolyog. Képzett versenyző egyébként a cseh versenyző is, tehát Igen. tényleg két nagyon jó nehézsúlyú kövívó van a ringben. Ez a cseh box is már van azon a szinten egy jó ideje, hogy ha valaki elmondhatja magáról, hogy cseh nemzeti bajnok, az már jelent valamit. Amögött már van tartalom. U22-es Európa bajnokságon is részt vett Riesnek, 7. lett 2 évvel ezelőtt, szóval nemzetközi szinten is nyert már tapasztalatot, és hát látszik, hogy tud boxolni. Közel egykorúak, ugye Levente 22, Hrivnyák 23. Fiatalok még a szuper nehéz súlyban, előttük még sok-sok lehetőség. És testakatra nem kérdés, hát mindenki látja, hogy a cseh versenyző azért egy naturálisabb nehézsúlyú, magas, erős versenyző. Nagyon szép, nagyon szép. Közben volt egyébként Leventének 2-3 olyan balegyenes, amit alig lehetett látni, olyan gyors volt, de talált. És most is ugye, mi szegünkből nem nagyon, de ismerem Leventének a bunyóját, ezek amikor már balra forog ki, és még a balhorgot ráhúzza, ez most is bejött. Most is bejött a végén, hogy nagyon friss, nagyon gyors és nagyon színvonalas menetet láthattunk. Nagyon szépen már az első nap is láttam rajta, hogy én mondtam is a Zsoltnak, hogy olyan szépen felépíti a meccseit, annyira tudatosan boxol, nincs egy felesleges mozdulat, egy felesleges lépése. Tényleg egy gondolkodó, technikás, az a rökölvívó képét nyújtja, tehát élmény nézni. Igen. Még akkor, hogyha nem egy ilyen folyamatosan akciózó, ütőn-vágom típus, mégis olyan jó nézni. Jó, és ugye olyan frissességet látunk az ő bunyójában ebben a szuper nehéz súlyban, hogy az ember elkalandozik, gondol, mint hogy nem is szuper nehéz súlyú mérkőzést lát. Egyáltalán nem. Egyáltalán nem. Ez a robbanékonyság, gyorsaság, ez a szuper nehéz súlyra van. Már egyébként láttunk itt az elmúlt napokban. Szuper, nekem egyébként az egész torna egyik legpozitívabb élménye a szuper nehézsúly. Nagyon jó meccsek, mindenfélét látunk. Igen, mindenfélét. Higgadt, minden hájjal megkent. Hát gondolom csak a szerbre. Például, így van. Tehát nagyon-nagyon jó a nehézsúly is itt a tornán. Igen. Nagyon jó kövívók, és nagyon színes az egész, tényleg a legfiatalabbaktól az utolsó, a 40 éves korig, ami is ugye a felső határ volt az EUBC szabályok szerint, ugye itt most az amatőr rész miatt, aminek a szabályban ez a torna folyik. Itt nem lehetett 40 évnél idősebb, és így nyilván nevezni sem tudtak 40 év fölött. Türelmes Levente, vár, nem kapod. Igen, nekem nagyon ez a szép, megint ő tudatosság. búcsúzott jobb kézzel. Kevés ökölvívó van, ha egyáltalán, legalábbis ezen a tornán, akinél láttam ilyen jobb balegyenes, mint a Levente. Tehát kifejezetten nagyon jó az egyik legjobb ütése a balegyenes, abszolút Erdei Zsolt munkáját dicséri. Mert tényleg, ha van boxoló, akinek a fő fegyvere volt, és világszintű az Erdei. Szinte alig védhető, hát annyira gyors, igen, hogy hát valószínűleg azt nem lehet tanítani. Nézd meg, minden balegyenese ott ül a cseh versenyző fején. Szépen elé lépked Levente. És nem kell, hogy nagyon erős legyen, találjon. Szép tenyérlezárásos védekezés. Gyors, nagyon jó reflexei vannak. Igen, és szépen védekezik. Most hátralépésből. Most egy kettős fedezék, hárítás. Ez a rendkívül tudatos a boxa, nem győzöm hangsúlyozni. Nagy balegyenes csata. Az elmúlt fél percben egyikük sem akar akciót kezdeményezni, mennek a balok, mert ez inkább Kislevi malmára hagyja a vizet. Most éppen a cseh búcsúzott egy igen, most szépen talált jobbal, ballal. Nagyon jó, és ott a bal megint Kisleventétől. Volt az a bal felütés. Most elkezdett egy kicsit
Igen, Hát úgy tovább. tetszik bedurvulni. Igen, de nem is kellett volna most megállni, hiszen Hidvégi Gyuri nem szólt semmit az a vezetőbíró. Tehát Nagyon jó, mind a kettő. ballal. Egyébként elhúzta félig a fejét a csat, de talált Levente mind a jobbal, mind a ballal. Egyértelműen hozza ezt a menetet véleményem szerint. Nem kell egyébként sokat rátenni, tehát működött az eddig, és ugye ne felejtsük el, hogy nagyon-nagyon komoly sérülésekből jön vissza, és régóta nem volt ringbe, ugye utoljára februárban. Olyan. Hát nem látok rajta ringrosdát, annyira szépen boxol. 192 cm. Itt látszik, hogy tisztán. pistantani akarta Cseh, de hát közben már jött a bal egyenes. Igen, itt mondjuk jobb egyenesről pont eltalálta Levit, de hát ez egy ilyen sport, egy ilyen játék. De nagyon szépen box, nagyon higgadtan, előre kalkuláltan, tudatosan boxol Levi, remekül használja a bal kezét, nagyon jól védekezik. Ezt a menetet is szerintem egyértelműen megnyerte. Hozta a menetet 2-1-re, ezzel is azért még bőven ő vezet egyhangú pontozásra 1-2-1-re hozott. Vigyázni kell, hogy nagy hibát ne vétsen ebben a menetben, és akkor szinte biztos, hogy nyer. A harmadik menet. Megint ott a balba a jobb. Nagyon szeretett volna egyébként a kvalifikációra kikerülni Levente, ami nem sikerült neki, és talán a sors szerűsége volt, hogy a időközben benevezett a tornára, és ez a lehetőség megadatott neki, és nem kizárt, hogy szűk egy menet választja el attól, hogy bekerüljön az élősóba. Nagyon szépen dolgozik. Hát és hogyha megnyeri az egészet majd decemberben, akkor azért az egy szép ennyire kárpótlás. nem akarok előre szaladni, egyelőre nem, én sem, de legyünk túl ezen a mérkőzésen. De hát ez most úgy érzem, hogy nagyon, nagyon nyeregben. Igen, de nehéz súly, tudod? Nehéz súly, tudom. Hívják reklamár egy mélyütés miatt. Most azért az annyira mély. Egyben van Levente, tiszta a tekintete. Tiszta teljesen, és olyan szép tudatosan védi le Hívnyák próbálkozásait, és üt vissza. Semmit sem lankott a sebessége. Most jól védekezik egy Hívnyák, tehát látszik egy képzett ökölvívó. Nem lehet őt sem olyan könnyen zavarba hozni. Erős, és érzi azt, hogy neki most már ennél több kell. Hát vicsorogva ütötte ki az előző kombinációt. De egyelőre nem tud mit csinálni Kis Levente gyorsaságával. De szép volt ez a ritmusvár, hirtelen egy bal, jobb egyenes bal. Megint ott egy bal, és ez már egy kemény bal volt, nem csak egy ilyen. És ott a jobb, hát igen, ezek a pillanatok egyértelműen Leventé. Te ez nem váltósúly? Nem tudom, lehet, hogy az. Olyan gyorsan üt, hogy hihetetlen, plusz 91 kilóban így ütni. Rendkívüli. Tényleg, ez szikrázik a kesztyű. Nagyon jó volt ez a bal, és megint a megelőző, igen. Balhorog, leforgás és egy megelőző bal egyenes, mert érezte, hogy megindult Hívnyák. Na ez most viszont el is csípte szerintem. Igen, de ő meg mosolyog. Mosolyog, ő szereti ezt. Szép. Dupla bal egyenes, jobb szeret forog. kapni. Hát ezt vastagon nyeri eddig Kis Levi. Nincs megtörve a cseh versenyző, azt azért nem lehet mondani, végig mosolyogja a mérkőzést, de nem bír, nagyon szépen talált megint. Csak vigyázni, hogy belelépni, ezek a csillítések nagyon-nagyon veszélyesek. Nem kell feleslegesen kockázatot, ez az. Nagyon szép volt. Ott, oda. Pöttyögtetett két bal ez egyenes. megint mestermunka. Több mesterművet láttunk ma, már ez az egyik. Micsoda jobb csapott. Fantasztikus box Kis Levitől. Fantasztikus. Ez egy remek mérkőzés volt. Azt gondolom, hogy nem kell elfogultak, mert láttunk nagyon sok jó bunyót, de azt hiszem, hogy itt Buzara emelném ki a mieink közül, és most Kis Levit, akik különösen magas szinten teljesítettek itt legalábbis a délutáni programban. Teljesen egyetértek. Nagyszerű ökölvívást láttunk egyébként több mérkőzésen és több ökölvívótól.
mindenféle stíl. Az talán egy kicsit jó, hogy néha nemzetközileg, ugye amikor elmegy az ember és megnézi egy országot, akkor majdnem minden versenyzője. Volt majdnem egy sablon, amit rá lehetett húzni az ököljókra. Itt minden versenyzőnek más a stílusa. This bout, winner by points. Unanimous decision, the boxer, red corner, Hát elégedetlenkedik a cseh versenyző, de nem lehet elégedetlen, hiszen ez nem volt kérdés itt az eredmény, véleményem szerint. Mindhárom menetet megnyerte, maradjunk annyiban. És a harmadikban pedig nagyon vastagon. Itt is egy szépen az a balhorog. Gyönyörű, itt pedig egy keresztbeverés. Bal kézzel és aztán egy elhajlás. Itt pedig csak egy sima, teli, jobb egyenes. Ez a meccs többféle ütést mutatott be, tehát itt a lassításban kiválóan látszik, hogy milyen szépen találgatott kis levet. Ez a bunyó oktatófilmben való. Ez nagyszerű volt, ez nagyszerű. Ilyenkor nagyon jól érzem magam. Igen. Tehát a gyerekeknek, akik kezdők, meglepődött, így kell boxolni, így kell használni a bal kezet, így kell támadni, védekezni. Cseh-szlovák mérkőzéssel folytatjuk. Levente a 8 között. És ha volt sérülése, szerencsére kijött belőle, nem látom, hogy komolyabb bármilyen sérülés szerzett volna. Sok-sok hónap áll előtte, vagy legalábbis egy jó pár, hogy felkészüljön megfelelően a novemberben kezdődő élős. Nagy figura a cseh versenyző, egy nagyon barátságos mackó. A ringen kívül. A ringen belül majd meglátjuk. Boxer representing Slovakia. Peter Weisz! Hölgyeim és uraim, a kék salomba Peter Weisz, Szlovákia. Megérkezett a szlovák viking, ahogy elkereszteltük Weisz Pétert az első nap. Egy újabb viking, aki, hát azt gondolom, hogy bármilyen kosztümös film, ami barbárokkal vagy középkori harcosokkal. Jönnek a vandálok, tudod. Hihetetlen fizimiska látvány, tényleg azt mondom, hogy egy igazi harcos, nagy betűvel. Igen. Hihetetlen ereje van Weisz Petinek. Mike Tyson a idolja, és egyébként Muay Thai-os. Ökölvívó eredményekről nem tudunk. Na hát érdekes meccs. Végig megy? Unatkozni nem fogunk, ezt most kimerem jelenteni, látva a szlovák versenyző első mérkőzését, ott is ugyanilyen roham a kezet. Csak nehogy megsérüljön. Igen, ez a vehemencia, amit láttunk Peter Weisztől az első nap is. Hihetetlen svunggal megy neki az ellenfélnek. Nagyon nehéz őt feltartóztatni, nagyon folytatja-e? Lehet, hogy megsérült. Tomás Polák. Hát igen, nem, ez az, amikor ugye elindul 300 kiló közel, és nem áll meg, nem tud megállni a lábán. Tehát hatalmas sunggal, körülbelül 2 perc. Nyilván ez egy nagyon ritka eset, hogy ilyen történjen, előfordul, hozzáteszem. Én azt gondolom, hogy nem vagyok benne biztos, hogy folytatni akarja a küzdelmet, de nem veszem el tőle azért a cseh versenyzőtől azt, hogy itt meg is üthette magát. Ugyanezzel a vehemenciával mentek. Nyilván itt a taktika nem az, hogy teljes erőből rohanok hátra, hanem az, hogy oldalra el kellene lépni, de nem hibáztatom, hiszen egy ilyen tank... Mint egy gőzmozdony. Vagy gőzmozdony, az is egy nagyon jó
a mérkőzés lefújása került, nem szünet, bocsánat. Szünetet rendelt, egy technikai szünetet. Nem, igen, hát lefújták a mérkőzést. Lefújták, fölötte a versenyző, is van, nem tudom, 100 versenyző. kiló fölött Tamás Polák, és ez a 100 kiló így maga tehetetlen egyszer csak leesik onnan, nem tudom, Hátát egy fájdalta. méterről, fél méter, azért az nagyot üt. Igen. Nagyot üt. Igen. Tehát én mondjuk elhiszem neki, hogy Nem is akarom tőle elvenni ezt természetesen, tehát és nagyon sajnálom, mert azt gondolom, hogy egy óriási küzdelemről maradtunk le. de sajnálom én is. Végigérkezett az a működés, úgyhogy kihirdetjük az eredményét. Ladies and gentlemen, the first round, referee stop the contest. Hát ez egy rendhagyó befejezés. Sajnálhatjuk Péter Weisz, de fogunk még vele találkozni. Fogunk, a 8 között van ő is. Között van. És hát bárki is lesz az ő ellenfele, nem lesz könnyű dolga. Annak fel kell kötnie. Nem igazán technikás, de egyáltalán de ő az, aki nem az ajtót rúgja be, hanem a falat. Igen, ebben ezért nagyon-nagyon sajnálom, hogy nem láttunk ebben a mérkőzés döntőben, de hát ez van, ilyen az élet, ilyen a box. Ami nagyon fontos, hogy ma is egy nagyon-nagyon jó eseményen vagyunk túl, ami a mai napot illeti, szenzációsan sikerült a kis döntők első napja, első felvonása, és ne feledjük, hogy holnap folytatjuk ugyanígy délután 2 órakor, tehát 14 órakor, illetve 17 órakor folytatódnak a döntők, nem kevésbé jó mérkőzésekkel, magyarokkal többek közt, és a többi, úgyhogy aki szereti az ökölírást, semmiképpen se feledje, hogy holnap 2-kor és 5-kor újra ugyanezen a linken itt leszünk. A Hellboxing Kings Miskolc és a VVTK csarnok várja önöket, addig is viszontlátásra. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra.